Nagy tisztelettel köszöntjük Önöket, kedves nézőink, a Rotary Irodalmi Díj 2010 ünnepélyes gála műsorában. A Duna Televízió vállalt és teljesített kulturális missziójának megfelelően ismét a magyar irodalom ügye mellé állt, így idén is közvetítjük Önöknek, ki kapja a hazai irodalom egyik legrangosabb, legmagasabb díját, a 3 millió forintos Rotary fődíjat. Idén Ferenc Győző, Garaci László és Szilasi László, illetve egy művük verseng egymással. A Rotary szó hallatán már a segítés mindenkiben felrémlik, hiszen nagyon fontos ügyek mellé próbálnak állni szerte a világon, és ilyenkor, amikor gazdasági problémák vannak, illetve ilyen hatalmas tragédia történik egy országban, mint most nálunk, felértékelődik a civilek szerepe. Milyen területeken segít leginkább a Rotary? Ugye a Rotary célja az önzetlen szolgálat. A világon 1.200.000 tagunk van. Magyarországon 45 klub és több mint 1000 tag. Területek a kultúra, az egészségügy, és mindenütt, ahol ránk szükség van. Hogyha valaki hiányt szenved, mi megpróbálunk segíteni. És egyéb tevékenységekkel még emeljen ki néhányat, hogy most, hogy alkalmunk van beszélgetni, hiszen az irodalom mellett ugye a segítés az, amiről ma leginkább szó esik. Van egy programunk, az a neve, hogy Gift of Life, adjunk életet ajándékba. Ez határon túli szívbeteg gyermekeknek a gyógyítását célozza. Ez például egy olyan program, ami per pillanat 20 millió forintos költségvetéssel meg fogjuk valósítani ebben az évben. A Rotary Irodalmi Díj a jelenkori kortárs írók számára alapított egyik legjelentősebb hazai díj, amelyet idén harmadik alkalommal nyújtanak át Önök. Miért tartották fontosnak, hogy a kortárs irodalmat helyezzék ennyire a Rotary tevékenység középpontjába? Hát ez elég közismert, hogy az állam meglehetősen kivonult a mecenatúrából, és úgy láttuk, hogy a kortárs művészek nem kevéssének a napi megélhetéssel kapcsolatban is gondjai vannak, és ugye akkor még ott volna az alkotás. Amikor kigondoltuk, hogy kiket kellene díjazni, akkor döntöttünk úgy, hogy könyvhéttől könyvhétig egy évnek a legfrissebb termékéből fogjuk ezt kiválasztani. Mi áll a válogatás középpontjában? Azt gondolom, hogy egy meglehetősen jó szisztémát sikerült kidolgoznunk. Van egy egészen kiváló zsűrink, akik nem ismerik egymást. Ők egyébként irodalommal hivatásszerűen foglalkozó szerkesztők, nem dolgoznak kiadónál, és ők a kezükön átkerülő műveket az általunk megadott szempontrendszer szerint minősítik. És van egy fontos szempont, számunkra fontos szempontrendszer, hogy a művek a magas művészeti irodalmi értéken túl a Rotary eszmeiségét is kifejezzék. Ez természetesen általános humánus értékek. Egy nagyon rövid választ kérek, miért szerveznek a díj köré társaságot? A Duna Televízió vezetői tavaly Cselényi László, idén Asszavú Magda mellénk állt, és ezzel a kortárs irodalomnak széles nyilvánosságot biztosított. A másik sajnos az anyagiaknak az összeszedése. A Rotary Irodalmi Díj Társaság tulajdonképpen olyan irodalomkedvelő embereknek a gyűjtőhelye, akik pontosan ezért a nemes célért hajlandók adományokat is adni. A tavalyi évben ezek elsősorban rotarisok voltak. Most szeretnénk nyitni a határon túli magyar kulturális hagyományőrző egyesületek felé, nem utolsó sorban azért, hogy minél több kortárs irodalmat olvassanak ők is. Ferenc Győző Szakadás című művével került be az idei Rotary Irodalmi Díj döntőjébe. Előbb ismerkedjünk meg a szerzővel. Egy ciklusban a mű az önálló is, meg egy ciklus része is, tehát mind a kettő igaz. Nem úgy írtam azt, hogy most valami új útra lépek, úgy írtam, mint általában a verseket. Volt valami ötletem, csak ez egy ciklusnyi ötlet volt. Ez közel 22-23 verset tartalmaz. Körülbelül, pontosan nem tudom. Miért a kötet címadója a Szakadás? Ugye ez az egyik versének is ebben a címe. Hát először is, amikor az ember egy kötetnek címet keres, akkor hát nézegeti, hogy a versek között melyik az, ami elég fontos ahhoz, hogy a kötet címadó verse legyen. És itt ezt a verset olyannak gondoltam, másrészt pedig valahogy, amikor a kötetet összeállítottam, akkor egy idő után, ahogy ez lassú folyamat, de egy idő után egyre biztosabb voltam benne, hogy ennek az elvnek a mentén szeretném megszerkeszteni, tehát minden ciklus a szakadásnak valamilyen
formájáról szól, hogy a szakadás, mondjuk az írásban, irodalomban szakadás, szerelemben, érzelmekben, a halál, mint szakadás, szeretteim, a halál, a öntudat, vagy a személyiség, ahogy önmagamat látom, az ember személyiségének a szakadása. És ezt valahogy igen fontosnak is gondolom, azt látom, hogy az életünket tekinthetjük folyamatosnak is, ugye hát úgy is éljük meg, mint egy nagy folyamat, de ha közelről nézzük, akkor azt is gondolhatjuk, hogy szakadások végtelen sora. Garaci László az Arc és Hátraarc című regényével érdemelte ki, hogy bekerüljön a legjobb 3-ba, most Garaci László portréja következik. Ugyan nagyon sokszor azt nyilatkozta, hogy ez a történet, ami a sorkatonasság időszakát idézi fel, nem egy önéletrajzi mű, de azért nagyon sok az összecsengés, nem véletlenül feszegeti mindenki ezt. Miért érezte fontosnak akkor, ha nem önéletrajzi, hogy a katonaságról írjon és kitegye ezt? Hát elkezdtem ezt a sorozatot 10-15 évvel ezelőtt, most volt egy szünet, volt egy főhősöm, aki az első 2 könyvben kisgyerek, illetve iskolás, és mikor elhatároztam, hogy folytattam ezt a sorozatot, akkor óhatatlanul ez az időszak, vagy a gimnázium, vagy a katonaság, vagy a fiatal felnőttkor kellett, hogy sorra kerüljön, és ebből a katonaság tűnt a legérdekesebbnek számomra, tehát íróilag ez inspirálta legjobban, és természetesen vannak saját élményeim, tehát volt egy olyan nyersanyagom a saját életemből, ami jó kiinduló pontnak tűnt. Római mitológiában a halottak szellemét nevezték lemúrnak, és hát bizonyos értelemben sokféle magyarázat lehetséges erre a kérdésre, és a könyvekben is mindenféle módon megjelenik ez a motívum, de mondjuk egyik lehetséges magyarázat az, hogy én úgy megyek vissza a múltamban, mint ahogy egy halott szellem visszalátogat az élők közé, és megnézi, hogy hogyan folytatják az életüket, vagy milyen a valóság egy szellem számára. És egy kicsit olyanok nekem ezek a könyvek, hogy visszamegyek ezekbe a régi időkbe, és valahogy nem tudom, hogy én vagyok a szellem, vagy az a világ vált szellemivé, vagy az emlékezet anyagától áthatottá. Tehát valahogy ezt a metaforát hát legalábbis érdekesnek találtam ebből a szempontból, de nincs azért ez nagyon, nem erre van kihegyezve a dolog, ez a motívum föl bukkan, de nem, hát igazából nem erről szól ez az új könyv sem. De van még egy könyv a döntőben, mégpedig Szilasi László Szentek hárfája című regénye, de hogy ez a mű tulajdonképpen egy izgalmas krimi, vagy történelmi regény, most ez hamarosan kiderül. Ez a történet, ez engem nagyon-nagyon régóta gyötör, mondjuk, tehát a regénynek az anyaga az a szülővárosom Békés Csaba, vagy a Békés Csabai főtérnek a templomai és ezek az épületek. Nagyon régóta dolgozom az anyag összegyűjtésén, tehát érezhető. Tehát részben birtokoltam ezt a tudást a szülővárosomról, részben pedig kutatnom kellett, de az érdekes része számomra, vagy a legnagyobb dolog az mégiscsak az írás volt. Foglalkoztatott az a kérdés, hogy nem úgy van-e, hogy az igazság az mindig a nézőpontok függvénye. Vagy az igazság mindig kideríthetetlen? Vagy kideríthetetlen, vagy létezik az igazság, csak nem férünk hozzá. És úgy gondolom, hogy a kérdés sokkal fontosabb, mint amilyen választ lehet ráadni. Úgyhogy ezzel a kérdéssel foglalkozik a könyv talán leginkább, igen. Idén nehezebb dolgunk volt, mint tavaly, ugyanis rendkívül szoros versenyben végzett, aki bekerült az első 3 közé, ez még percben még mindig titok, hogy ki az első helyezett. De meg kell mondanom, hogy mind a 3 könyv rendkívül színvonalas volt, és élvezettel olvastam őket. Valamit el szeretnék mondani, amit fontosnak tartok, hogy van a magyar irodalomnak a magyar prózának egy-két kiváló fordítója Angliában. Ezek közül az egyikkel én állandó érintkezésben vagyok, megkérdeztem, hogy lenne-e kedve lefordítani angolra az idei Rotary díj első helyezettjét, és azt mondta, hogy örömmel meg fogja tenni. A fordító Tim Wilkinsonnak hívják, és gyakran olvashatni fordításait a Hungarian Quarterly-be. Én azt hiszem, hogy ezzel
valamelyest hozzá tudok segíteni a Rotary díj nem csak hazai, hanem nemzetközi sikeréhez. Arra szeretném kérni Sumonyi Zoltán íróköltőt, a RIT kuratórium elnökét, hogy legyen kedves, ismertesse azt az eredményt, amit annyira várunk. A Rotary Irodalmi Díj 2010-es nyertese a Szentek hárfája című regény, írója Szilasi László. Gratulálunk! Reméljük, hogy a RID, mint Szilasi László első jelentős irodalmi díja, nagy ívű pályát támogat.